Sziasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóban. Ebben a videóban mögöttem látható biciklit fogjuk összerakni, mivel majd ide bevágom, hogy milyen volt ez a bicikli kezdő állapotában. Úgyhogy vágjunk is neki. Az első lépés, hogy lefestem a nyerget. Na, és akkor a következő lépés az lesz, hogy feltesszük a villát, és rá a stucnit, amire pedig a kormányt fogjuk felszerelni. Itt a kormány is, szóval most ezt fogjátok látni. Na, akkor most még feltesszük gumival a kettőhajtókat, szóval nézzük is, hogy mi feladatot jön. Most felteszem az első fékeket, addig a fiúk pihennek egyet, szóval lássunk is nekik. Na végül is nem csak az első féket tettem fel, hanem a hátsót még nem, de az első kereket is föltettem, meg föltettem a hátsó kereket, a fiúk nagyon sokat segítettek, én és Pacsi, meg föltettük a hátsó váltót, mindjárt befűzzük a láncot, bocsánat, hogy eszek. Föltesszük még a fékeket, vagy a hátsó féket, a fékkarokat, megnézzük, hogy be tudjuk-e őket fűzni a bobdent, be tudjuk-e fűzni, ha nem, azt a szerelővel megoldatjuk. Az egy, amit lehet nem tudunk megoldani. Úgy remekül haladunk. Na, és szerintem még mindjárt úgyis jelentkezünk. Itt benn vagyok. Na, most az lesz, hogy befűzzük a láncot, szóval most ezt láthatjátok, mert még ki tudja mit. Szerintem még utána, hogyha befűzték a láncot, föltesszük ide a váltóvédőt, szerintem azt is föl fogjuk tenni, és utána még a hátsó féket kell föltenni, aztán fékkarokat, váltókat, és be kell fűzni a bobdent. Ennyi, ami a legrosszabb lesz.
Na, itt srácok, az történt, hogy lemerült a mikrofonunk. De meg tudtuk oldani. Itt nem volt hang, ezért ezt nem is vágom be nektek. Hát, ez volt, de meg tudtuk oldani, kész lett a bicikli, és látjátok a következő vágóképeken. Szerintem nagyon jól néz ki. Na szóval, srácok, ilyen lett a végeredmény, látjátok is, a vágógépeken is láthattátok. Annyiban különbözött a terv, ugye, ahogy láttátok a vágógépeken is, új hajtókart kapott a bicikli, és elvittük egy szervizeshez mi, bekábeleztetni, amit mondtuk is, hogy lehet, hogy megcsináltassuk, és ugye ennek lett a végeredménye egy új hajtókar, illetve be lett állítva rajta a fék is, meg a váltó is. Így nézünk ki, láttátok a vágóképeken, szerintem nagyon jó lett a végeredmény. Köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót, sziasztok!